So good evening, everybody. Jó estét kívánok mindenkinek! I'm happy to see that you are so many. Nagyon örülök, hogy ilyen sokan eljöttek. I hope we can meet again, and the next time it will not be here. I will hire the Colosseum in Rome. Remélem, hogy legközelebb, amikor találkozunk, akkor a Kolosseumot Rómában ki tudom bérelni. Thank you. Okay, this town is a beautiful town. Ez egy gyönyörű város. The first time I came to Budapest was in the late 70s. Először a 70-es évek végén jöttem Budapestre. And Budapest at that time was the only city in the communist empire where people were having pizzerias open at night. I remember because I arrived at night and there were pizzerias open at that. Budapest volt az a város, ahol úgy érkeztem meg, hogy a pizzériák még éjjel is nyitva voltak. Az egész kommunista régióban ez egy unikum volt. There was a lot of light and the town was full of life. Mindenhol égtek a fények, és a város tele volt élettel. I thought I had taken the wrong route and I had arrived in Rome. Azt hittem, hogy eltévedtem, és Rómába érkeztem. There is something that doesn't work in this town anyway. De nem működik minden túl jól ebben a városban. I would go very fast. And I'm sorry for this, because of course I would like to stay here for 5, 6, 12 hours and then tell you everything I would be able to tell you, but time is limited. Gyors leszek, nagyon sajnálom, igazából 5, 6, akár 12 órát is önökkel töltenék, de az időm sajnos korlátozott. In any case, the images that you see tonight and the words that I tell you today will be published in the website, in my website, Michelangelo.cn, and you can read it and see it there. Minden esetre az összes adat és kép, amit ma este elmondok, azt a honlapomon, a Michelangelo.cn-en nyilvánossá teszem. This is the most ancient civilization of Europe. Ez Európa legrégebbi civilizációja. And Hungary is really in the middle of it. Ennek a közepén található Magyarország. We are in about 5000 BC, millennium plus millennium more. 2000-ben vagyunk Krisztus előtt, 2000. The Ukrainians have a theory that this civilization, Tripilia, which extended in Ukraine. Az ukránoknak az az elképzelése, hogy a tripoljai kultúra spread to the rest of this area, including Italy. Ezen a területen terjedt el, beleértve Olaszországot is. So this is not my invention. Tehát ezt nem én találtam ki, ezt már mondták előttem is. But it's funny that the Ukrainians say that, and not the Hungarians. De furcsa számomra, hogy ezt az ukránok mondják, és nem a magyarok. And the most important artifacts of this civilization were not pottery. És ennek a kultúrának a legfontosabb leletei, azok nem a cserépedények. Pottery has been found in Ukraine. Ukrajnában sok cserépedényt találtak. Was gold and later bronze, which came from the Carpathian Basin. A bronz és arany, később aranyleleteket találtak a Kárpát-medencében. These artifacts that I have called gold idol, ezek a leletek, amit én aranybálványnak hívok, have been found all over this area. Ezen a területen találták őket. Most of them in this area. What is now
Eastern Austria and Carpathian Basin. A legtöbbjüket viszont ezen a kisebb területen, ami a Kárpát-medencét és Kelet-Ausztriát foglalja magában. Some of them are in the Wien Historisches Museum. Egyesek a Bécsi Történelmi Múzeumban találhatók meg. Some others are in the Magyar Nemzeti Museum. Mások viszont a Magyar Nemzeti Múzeumban. What is important to say that these idols were also in Greece and even in Troy. De ami nagyon fontos, hogy ilyen aranybálványokat találtak Görögországban és Trójában is. This idol was the symbolic representation of the Mother Goddess. Ez a bálvány az Anyaisten szimbolikus ábrázolása. Let's see this one. Lássuk csak ezt. This is the biggest I have seen. It's as big as this. Ez a legnagyobb, ez körülbelül ilyen. And you know from where it comes? Tudják, honnan való? Romania. Romániából. But not from south of the Danube. Whatever is being found in Romania comes from north of the Danube. That means Pannonia. That means Carpathian Basin. Hanem bármit, amit Romániában találnak, azt mindent a Dunától északra, vagy a Kárpátoktól északra, tehát a Kárpát-medencében találnak. So, the hole in the center was the uterus. Lyuk itt a közepén, ez az anyaméhet ábrázolja. You have the breast here. Itt vannak az emlők. Maybe the head with the eyes. Talán ez lehet a feje a szemekkel. Maybe two holes because this was an applique. Vagy akár csak két lyuk, hiszen ez egy jelvény volt. Okay. Of course, the Hungarians know very little about this. Because magyarok nagyon keveset tudnak erről. At this time, there is 4000, 5000 BC. The Hungarians were not there. Mert ebben az időben, 4000-ben, 5000-ben Krisztus előtt a magyarok nem voltak itt. At that time, the Hungarians were a barbaric population coming from Jugra. Ebben az időben a magyarok egy barbár nép voltak, akik Jugriából jöttek. The Hungarians were not there. I will try to prove that the Hungarians were here. A magyarok nem voltak itt, de én most bebizonyítom, hogy igenis itt voltak. That these people are your ancestors, the people who lived here. Hogy ezek az emberek, akik itt éltek, azok az önök elődei. It will be very simple to show it to you. Because these things, which are 7,000 years old, moved from here to Central Asia. Nagyon könnyen be tudom bizonyítani, hiszen ezek a leletek, ezek a jelképek 7000 év alatt, 7000 évvel ezelőtt elvándoroltak Közép-Ázsiába. And from Central Asia, in 895 AD, designs similar to this and to other that I will show you, reappear in Europe. És ugyanezek a szimbólumok 895-ben Krisztus után megjelennek a Kárpát-medencében, Európában. These Hungarians had moved to Central Europe, had brought this thing there, and after 2 millennia they had lived in Central Asia. They still had the same symbols of their religion. A magyarok elvándoroltak Közép-Ázsiába, magukkal vitték ezeket a szimbólumokat, majd 2000 évvel később visszahozták ezeket Közép-Európába. These symbols do not have legs, do not have engines. Somebody must have brought it from here where they originated. Mivel ezeknek a szimbólumoknak, mint látják, nincsenek lábaik, tehát biztos, hogy valakiknek vinniük kellett őket. To Central Asia and later back to Europe.
Közép-Ázsiába, és onnan pedig vissza Európába. Okay, next. This small culture, which was as large as the Balkans, expanded in 3000 BC down to the Indus Valley, Sumeria, Oceania, and the Middle East. Ez a kis kultúra 3000-ben Krisztus előtt elvándorolt a Sumériába, Oxiánába és az Indus völgyébe. The